A buszon. Írta Ronald Wolf és Ronald Chesney. Magyar hangok. Forgács Gábor, Martin Márton, Szervét Tibor, Kocsis Marian, Háda János, Barbina Péter. Az állandó nő. Egyél már, ki fog hűlni? Nem, megvárok Szellit. Itt van az ő ebédje, és nélküle nem kezdtem el. Ugyan már, ez egy üzemi ebéd, nem díszvacsora. Pont az ellenőr unokahúgával kellett összejönnöd. Írtó csinos lány, ezt azért te is aláírod, nem? Na, itt is van. Most nézd meg, milyen valamos. Szeli! Szeli, drágám, hoztam neked ebédet. Egy perc és megyek, édes. Mindjárt felfordul a gyomrom. De lásd be, hogy ő nem olyan, mint a többi kalauzlány, ő más. Persze, az utóbbi két hétben minden estét vele töltötted. Ha valaki, hát te biztosan jól ismered őt. Én csak egyszer randiztam vele. Figyelj, én mondom neked, ez egy tisztességes lány. Tudom, ezért voltam vele csak egyszer. Figyelj, jön ide. Jack, igazán felállhatnál. Miért? Talán itt van a királynő? Hello, drágám. Hello, drágám. Hoztam neked ebédet, szívem. Ó, köszönöm, édesem. Már is jövök, mókuskám. Mókuskám! Hát mókuskám lettél! Már csak hagyd abba! Szerintem ez egy nagyon kedves becéző szó. Kíváncsi leszek, milyen állatneveket talál még ki rád. Ide figyelj, jól jegyezd meg, amit mondok. Ami Szellé és köztem van, az egy komoly kapcsolat, világos? Komoly? Még hogy komoly. Csak azt nem mondd, hogy mindjárt feleségül is veszed. És igen? Miért nevetném őt feleségül? Ugyan, térjészhez, barátom, még túl fiatal vagy. Még előtted áll egy jó 10 év. Minek a házasság? Úgy értem, itt dolgozik 20 kalauzlány, és mind benne van egy könnyű estében. Nem mindegyik. Jó, akkor csak 19, és neked pont a 20-dik kell. Figyelj, igazán csodásan érzem magam Szellivel. Nagyokat sétálunk, kéz a kézben. Tényleg? És hova jártok, a parkba? Nem, a butoráruházba. Á, értem. Francia ágyat vesztek? Nem, Szelli szerint először egy konyhaasztalt kéne vennünk. Nem hülyeség. Az ágyon elég nehéz vacsorázni. Tessék, haver. Nyújts rá. Ó, már tudom, mi hiányzott. Nincs csak a rossz fiú. Leszoktunk a dohányzásról, ha jól tudom. De leszoktál a bagóról? Hát, oda kell figyelni az egészségre. Mi az ördögnek? Ott van Cyril nagybácsi. Beszélnem kell vele, mindjárt jövök. Jó, kérdezd meg tőle. Csak egy slukot. Olgek. Azt hittem, leszoktunk a cigiről. Le is, de most 2 percre felfüggesztem, aztán folytatjuk. Ez nem megy egyik napról a másikra. Add vissza. Várja, csak még egy gorszor, jó? Szeli! Valami baj van, mókuskám? Szólalj már meg, mi a gond? Na jó, hát ilyen. Jack miatt már a cigifüstől rám jött a gőgész. Ó, Jack, te miért nem tudsz olyan erős lenni, mint Stan, hogy lemondj róla? Épp azt csináltam. Mondj csak, szívem, sikerült beszélni a nagybácsival? Hát, ez nem olyan könnyű. Igazság szerint nem nagyon kedvel téged. Ezzel most újat mondtál. Figyelj, úgyis erre jön, mondd meg neki te. Te semmit nem mondtál? Nem. Atyám uram. Butler! Jöjjön csak ide! Jöjjön ide! Nézze, Blacky, én csak annyit szeretnék mondani, hogy én... Butler! Igen, igen. Az utóbbi időben rendszeresen randevúzgat Szellivel, igaz? Igen, és meg kell mondanom, hogy igazán kedves lány. Mostanáig én is azt hittem, persze. Csak hogy az imént odajött hozzám azzal, hogy maga el fog nekem mondani valamit, igen, amit ő személyesen nem mer elmondani, mert igen, annyira fél. Szóval mondja csak, hogy mi folyik itt, na! Most miért néz így rám? Tudja jól, hogy mire gondolok.
Jaj, nem, semmi ilyesmiről nincs szó. Ugyan már, erős szó sincs, dehogyis, hát csak nem tenném ezt egy ilyen tisztességes lányon. Remélem is. Nem. Mostantól nem kell többet aggódni miatta. Ó, hála Istennek, ezek szerint lemondott róla, jól van. Nem, összeházasodunk. Házasság? Házasság? Igen. Maga most csak viccel. Nem viccelek. De ha nem hisz nekem, kérdezze csak meg tőle. Ki van zárva? Nem egyezem bele. Mi az, hogy nem egyezik bele? Hát mit képzel? Maga a római pápa? Különben is. Jó férje lennék Sallynek. Maga? Miféle férj lenne magából? 5 évbe telt, mire megtanult sebességet váltani a buszon. Nem jó semmire. Ó, és csak most jut eszembe, Sally édesanyja, mit szól majd ő mindenhez? Istenem, szegény anyukája. Miért? Mit szólna hozzá? És az én anyukám mit gondol? Ő majd mit szól hozzá? A maga édesanyjának mi kifogása lenne egy ilyen rendes tisztelettudó lány ellen, mint Sally? Semmi! A gond ott kezdődik, hogy ennek a rendes lánynak olyan nagybátyja van, mint maga. Szegénykém, ez túl nagy megrázkodtatás lesz. Már csak ez hiányzott. Én tudtam, hogy ez lesz. Csak megházasodom és kész, hát nem fognak eltemetni. Isten! Na, fel a fejed, drága mama. Ugyan már, hát egyszer csak meg kell házasodnom. Persze, mindig tudtam, hogy így lesz. Igen. Tudtam, hogy egyszer eljön a szomorú nap, amikor az utolsó kis madárkám is kirepül a fészekből. Még hogy madárka? Szerintem inkább egy kis malacka. És mikor lesz az esküvő, Stan? Hát, Sally azt szeretné, ha minél előbb megtartanánk. Ajaj, itt nem te viseled a nadrágot. Na jó, előre tudtam, hogy ezt fogod hinni. De egyáltalán nem erről van szó. Sally egyszerűen nem hisz a hosszú ideig tartó jegyességben. Szerintem minden fiatal párnak együtt kéne járni a legalább 2 évig. Így elkerülhető lenne, hogy végzetes hibát kövessenek el. És ezt pont te mondod. Ti 2 hónap után összeházasodtatok. És nézd rá! Nem, szerintem addig nem ismerjük a másikat, amíg nem éltünk együtt vele. Én is csak az esküvő után tudtam meg, hogy Arthur egy műtét előtt áll. Mondtam, hogy erről nem beszélünk. Tudom. Igazad van, Stan. Itt az idő, hogy megtaláld a társadat. Nem vagy te az a magányos típus. Nézd meg, Olivnak is milyen jót tett a házas élet. Teljesen kivirágzott. A baj csak az, hogy aztán gyorsan el is herd. Mikorra tervezitek az esküvőt? Hát, pontosan nem tudjuk, ugyanis van itt egy kis pökkenő. Sally nagybácsia, nem más, mint Blackie, tudod, az ellenőr. Igen, tudom. Szerintem nem vagyok elég jó. Micsoda? Az én Stanleym nem lenne jó férj? Hogy mondhat ilyet az ellenőr? Miféle ember az ilyen? Jó emberismerő lehet. Milyen aljas dolog. Amikor Arthur megkérte a kezemet, a mamának egy rossz szava sem volt rá. Persze, rögtön elvitt a paphoz, hogy szavamon fogjon. Mi mindent megteszünk, hogy otthon érezze magát. Tessék, odaadjuk neki Olive régi esküvői ruháját, majd átszabjuk egy kicsit. Persze, lepedőnek talán jó lesz. Oh, Istenem, milyen gyönyörű az a ruha. Tényleg csodálatos darab, remekül néztél ki benne. De csak a fátyol miatt. Ezzel meg mit akarsz mondani, Arthur? Olyan vastag volt a fátyol, hogy alig láttál ki alóla, azt se tudtad merre néz. Végig háttal álltál a papnak. Az nem a fátyol miatt volt. Olyan meleg volt, hogy bepárásodott a szemüvegem. És amikor a pap elkezdett beszélni, rám jött a tüsszögés. Ilyen is csak veled fordulhat elő. Emlékszem, hogy felemeltem a fátylat, hogy megcsókoljalak, és épp tövikben volt az orrodban a spray. Igazán? Olyan meg csak veled fordulhat elő, hogy a hagyjátok már abba! Mindennek az a vége, hogy elkezdtek veszekedni. Itt most rólam van szó, nem rólatok. Hogy enyhítsen meg Blackie-t? Kedvesen kell viselkedned vele. Jó. Mi lenne, ha holnap este meghívnánk őt Sallyvel együtt vacsorára? Ez egy nagyszerű ötlet, mama. Vajon mivel tudnánk elérni, hogy jó benyomást keltsünk benne? Ezt a 2 elküldjük moziba. Pontosan tudom, hogy mi a véleménye rólam, de akkor is. Legalább adjon egy esélyt, beszéljünk róla. Üljünk le beszélgetni nyugodtan egy csésze teára. Jöjjön el hozzánk egy békés teadélutánra. Nem, akkor... Gondolja meg, tudja, hogy hol lakom.
Jól van, Butler, hát legyen. Akkor eljön. Rendben, Sallyvel együtt meglátogatjuk magukat. Helyes, nagyszerű. Akkor este 8-kor, jó? Pontosan. Hogyne. Ja, és időben elindulunk ám a busszal, emiatt nem kell aggódnia. Jól hallottam, amit mondtál? Ja, semmi, csak nem érdekes, hagyjuk. De most jut eszembe, azt hiszem, abban maradtunk, hogy ma este elmegyünk dárcozni egyet, ugye? Igen, és? Igen, csak tudod, közben jött valami, vendégeket várunk ma estére. Miféle vendégeket? Másik... Kiket? Semmi, csak... Mondd már! Blackit. Fogsz te ázgatni Draculával? Ne felejts el beszerezni fokhagymát és keresztet! Hát tudod, Jack, én rájöttem, hogy nem olyan rossz ember ő valójában, csak tudod, jobban meg kell őt ismerni. Az én életem ehhez túl. Na persze. Be akarsz vágódni nála? Jaj, ne hülyeskedj már, Jack, dehogy is! Én... Úgy döntöttem, áthelyezem Sallyt a maga járatára, hogy együtt lehessenek. Legalább jobban megismerik egymást. Magáé a 17-es. Te ezt eltűröd? Nézd, Jack, az helyzet... biztos szívesebben dolgozna velem. Igaz, mókuskám? Persze, drágám. 10 éve a temetőkerti járaton dolgozom. Figyelj, Jack, és meg, nézd, én te lágyoztam, érted a legszebb éveimet. Néha változnak a dolgok, pajtás, és... Ideje beszállnod, Stan, mennünk kell. Vedd fel rendesen a sapkád, úgy sokkal csinosabb vagy. Fúj! Már megint brillantint tettél a hajadra. Megígérted, hogy nem? Sajnálom, véletlen volt. Sokkal fiatalosabb, amikor olyan torzdomborz a frizurád. Legközelebb olyan lesz, megígérem. És igazán vehetnél egy új nyakkendőt. Ez olyan régi módi. Persze, szívem fogok venni. Mennyi mindent megtettem, érted? Vissza fogsz még sírni. Ugyan, ne viccelj már. Ugyanezt Sally is meg tudja csinálni. Ó, igazán? Ő is összehozza majd a rendezvúidat. Ennek az időszaknak már vége van, ugye, mókuskám? Még igazán bele se lenni. A végállomáson találkozunk. Vezess óvatosan, és ne felejtsd el, hogy hajszál pontosan kell indulnunk. Hogyne, drágám. Ó, egek, ez a nő teljesen megváltoztatja. Na, azt hiszem, mindennel elkészültem, ha minden igaz, mindjárt itt lesznek. Hé, és hol van Stan? Még mindig a fürdőszobában tollászkodik. Már 3 órája bent van, rejtély számomra mit adhat ennyi ideig? Biztos azért, mert hajat most, kölcsönkérte az új samponomat. Jézusom, Stanley, mi történt veled? Semmi, csak hajat mostam, jó, mi? Lazára vettem a figurát, látod? Meg se kell fésülni, ennyi az egész. Kis igazítás, és kész is van. Szerintem olyan fiatalos, he? Tisztára, mint egy kisiskolás. Legalább egy kis brillantint tehetnél rá, olyan rendetlenül nézel ki, mint legalábbis... Ez meg, uram Isten, te meg mi a fenét tekertél a nyakad köré? Hát, Sally vette nekem ezt a nyakkendőt. Nevetségesen nézel ki benne. Miért lenne már nevetséges? Mi a kifogásod ellene? Semmi, azt leszámítva, hogy úgy nézel ki, mint egy papagáj. A lényeg az, hogy Sallynek tetszik. Így van. Ők azok. Ne, pakoljunk el. Ma majd én kinyitom az ajtót. Igen, jó lesz. Megyek, nyitom. Artúr, vedd fel az akkódat gyorsan. Jaj, nem igaz. Micsoda felhajtás. Én is vettem a fáradtságot és csinosan felöltöztem. Komolyan? Kisminkeltem magam. Én pedig felragasztottam a műszempillámat. Ó, te suttan ember! Túl nagy rád! Leveri a szemüvegedet, valahányszor pislogsz. Mit mondod? Szerintem nagyon jól áll neki a műszempilla. Igen, ha az arcán marad, de legutóbb is a pudingomban kötött. Na hát akkor Olive, mama és Artur, nos, bemutatom, Cyril, akarom mondani, Blake ellenőr urat, és Sallyt már is ütlek. Ők pedig a családom. Sally! Igen? Kérem, jöjjön, foglaljon helyet. És Blake ellenőr úr, kérem, jöjjön, üljön le ide. Bocsásson meg, Mrs. Butler, hogy egyenruhában jöttem, de valakinek dolgoznia is kell. Jó, hát akkor te ülj ide, mama. Oh, persze. Így néz szépen, én meg majd ülök ide. Ő.
Sally, maga a nagybácsiával él. Igen, a mamám vidéken lakik. Amikor elkezdtem dolgozni, akkor költöztem Cyril nagybácsihoz. Nem igazán hasonlítanak egymásra. Még szerencse. Nem, Sally az édesanyjára ütött, ugye, ő az én kis húgom. Éppen van is itt nálam egy fénykép, ha érdekli. Ó, nagyon érdekes, persze. Hogyne, hadd lássam, kíváncsi vagyok rá. Nézzük, köszönjük. Ez itt a te anyukád? Igen, igen. Állítólag fiatal korában pont úgy nézett ki, mint én. Nézd csak meg. Ó, igen. Igazán nőjes jelenség. Hát igen. Tudják, iker testvérek vagyunk. Gyerekkorunkban mindig összekevertek minket. Akkor talán ezért növeszted bajuszt. Örömmel hallom, hogy itthon is olyan humoros, mint a garázsban, Butler. Hát egy... Ó, igen, ideje lenne. Csak azt akartam mondani. Mondjad. Előveszem a családi fényképeket. Dehogy nem, biztos, hogy szívesen nézegetnék őket. Ezek nagyon régi képek, Sterről, amikor még egészen kicsi volt. Nem akarok megnézni, mama. Hogy ne akarnák, Sally? Biztos érdekli, hogy néztél ki akkor. Persze. Ó, itt is van az én kis Stanley. 6 hónapos korában. Ó! Ez tényleg maga lenne? Duci kiskölyök, nem igaz? Ilyen helyzetben még sosem láttam magát. Ó, Stan! Itt van, látom az anyajegyedet. Azt, amelyik a fenekeden van. Honnan tudod, hogy anyajegy van a hátsóján? Mert mesélt róla. Nincs jobb beszédtémátok? Ó, találtam egyet, ami biztosan tetszeni fog, Sally. Itt van egy fénykép, ami Olivról és Arthurról készült az esküvőik napján. Ki ez a fickó? Én vagyok, az fénykoromban. Akkor még dús hajkoronám volt. De hát még csak 9 éve vagy házas. Az első 6 hónap után kezdett el rohamosan hullani. Pedig milyen szép volt, mindig szerettem a hajadat, Arthur. Emlékszel, mennyit cirógattam a fürtjeidet? Persze, az ólom kezeiddel azért hullottam. Ne szekálj már engem folyton! Nem az én hibám, hogy kihullott a hajad. A hormonjaid nem működnek rendesen. Nincs semmi baj az én hormonjaimat. Te ostoba nincs. Miért, hogy nincs semmi baj a hormonjaiddal? Igen, megyünk. Vágjuk fel a tortát, segíts, Oli. Hát, én komolyan mondom. Nem kérsz egy kis sütit? Nem kérsz-e egy kis sütit? Ezt kérdeztem, hogy nem-e kérsz-e? Nem-e, hanem nem kérsz-e? Nos, nem-e kérsz-e egy süteményt? Kérek, köszönöm. Jó, van, akkor vágok egyet. Úgy érted, jól van, akkor vágok egyet? Igen, drágám. Jól van-e akkor? Még egy teát, ellenőr úr? Nem, köszönöm, Mrs. Butler, lassan ideje indulnunk. Már is mennek? Ennél csak egy órája jöttek. Tudom, de holnap korán kell kelnem. Egyesek időben járnak dolgozni. Holnaptól Stan is pontos lesz. Azt ígérte, új életet kezd, igaz, édes? Igen, ahogy mondod, édesem. Azt hiszem, jól fogod itt érezni magad, Sally. Ó, én nem költözöm ide. Azt hittem, házat veszel a spórolt pénzeddel. Így is van, persze, drágaságom. Valóban? Persze. És mennyi pénzt gyűjtött? Hát, ha már így rákérdezett, közel 15 fontom van. Tizenöt font? Egy házra?
az még arra is kevés, hogy sátrat vegyen. Tudod, arra gondoltam szívem, hogy ide költözhetnél, amíg össze nem gyűjtök egy házra valót. És addig is, amíg itt vagy, a mama megtanít főzni. Emlékszel, amikor összeházasodtunk, azt mondtad, addig nem költözünk el, amíg meg nem tanulok rendesen főzni. Még csak 9 éve vagyunk. Ne beszélj így velem, még azt gondolják, hogy valami nincs rendben ide fenn. Nincs is rendben. Leesett az egyik műszempillám. Manapság már nincs sok értelme a főzésnek. Hát azért ezt nem mondanám. Ezt a tortát is magam csináltam. Pontosan erről beszélek. Felesleges plusz munka. Sokkal jobbat lehet kapni a közértben. Hát igazán. De hát nem látod? Teljesen egyedül ő csinálta. Csak te neked, kedvességből. Nem, Stan. De pedig tényleg. Teljesen egyedül és neked, nem te neked. Két hiba egy mondatban, na de Stanley. Sally, miért piszkálsz egész este a beszédem miatt? Fogadj el olyannak, amilyen vagyok. Amint elviszlek innen, hamar megtanulod majd ezeket a dolgokat. Hogy elvisz innen? Nincs ezzel a környezettel semmi baj se. Egy ilyen kis fruska ne akarjon kioktatni engem. Nem, Mrs. Butler, ezt helyesen úgy mondják, hogy semmi baj sincsen ezzel a környezettel. Nekem aztán 8. A lényeg az, hogy nem tűröm el ezt a hangnemet, világos? Nem, hanyaség, kérem, el. Előre megmondtam neked, igaz? Ilyen ez az egész család. Kellett neked egy buszsofőrrel kezdeni, ennél sokkal jobbat érdemelnél. Figyeljen rám, Blackie, nem leszek én örökké buszsofőr. Butler? Ha továbbra is így folytatja a munkát, akkor örülhet, ha ezt a munkát képes megtartani. Nem úgy van, az én fiacskámat elő fogják léptetni. Egy napon ellenőr lesz belőle, majd meglátja. Ellenőr! Mrs. Butler, ahhoz, hogy valaki ellenőr legyen, ahhoz kell valami. Magának milyen van influenzája? Még hogy ő ellenőr. Nézzen csak rá, ahhoz kell egy megjelenés, egy stílus, hogy valaki ellenőr lehessen. Hát mi az ott a nyakában, a mama régi konyha ruhája? A maga kis Sally-e vette nekem. A kirakatban jól nézett ki, nem gondoltam, hogy ilyen idétlenül áll rajtad. Nem illik hozzád, mert rossz az alakod. Az én gyerekeimnek mind jól alakja. Előbb vessen egy pillantást a drágalátos nagybácsijára, aztán beszéljen arról, hogy kinek milyen alakja van. Az összes többi fickónak jól állt. Ó, igazán? Akkor talán járjál az összes többi fickóval. Úgy van. Tényleg. Igen. Jól van. Úgy lesz. Gyere, nagybácsi. Ó, már mennek is. Kitűzték az esküvő időpontját. Olive, ne szólalj meg, csak kísérd ki őket. Én köszönöm ezt az élvezetes estét, Mrs. Butler. Reggel, ne késsen el. Na, épp ideje volt. Végre kibújhatok ebből az átkozott zakóból. Igen. Ez a nyakkendő sem kell már. Igen. Nem is akarom látni. Tessék, talán tudsz csinálni belőle egy szép függöny. Aztán. Na, hát szép kis este volt, mondhatom. Na mindegy, nem volt neked való ez a lány. Őszintén. Úgyse nem akartál még megházasodni, igaz? Nem, mama. De helyesen úgy van. Úgysem akartál még megházasodni. Magyar szöveg Tóth Balázs, hangmérnök és vágó Hegyesi Ákos, gyártásvezető Szőke Szilvia, szinkronrendező Gál Erika. A magyar változat a Filmmúzeum megbízásából a Labor Film Szinkron Stúdióban készült. Produkciós vezető Legény Judit.